Hello, sziasztok, és nagyon szép jó napot, valamint kellemes, mosolygós, vidám vasárnapi napot kívánok mindenkinek. Üdvözlettel, Frici, a semmi kellős közepéből. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, én úgy gondoltam, hogy ezen a vasárnapi napon leforgatok nektek egy újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videót. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezúttal itt rögzítek a semmi kellős közepén, a kék kereszt túra útvonalon. Igen, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb túraútvonalas videó, és valójában ez egy olyan túraútvonalas videó, amit én már az ezt megelőző videómban elkezdtem konkrétan, ugyanis történt az, hogy én az ezt megelőző videómban elkezdtem egy sétát, egy túrát ezen a úgynevezett kék kereszt túraútvonalon, és most valójában ugyanazt a sétát fogom folytatni, amit én ugye az ezt megelőző videómban elkezdtem, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezúttal itt rögzítek a kék kereszt túraútvonalon. De még mielőtt belevágnánk én ebbe az egész videóba, mindenképp el kell nektek mondanom, hogy ezt a videót konkrétan egy Nokia 3310-es telefonnal rögzítem. Na, lányok és fiúk, és most, hogy már ezt is elmondtam, hogy ez a videó tulajdonképpen egy Nokia 3310-es telefonnal készül, akkor jöjjön hát annak a sétának a folytatása, amit én ugye az ezt megelőző videómban elkezdtem, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. Jöjjön hát a videó, tartsatok velem most! Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, én a továbbiabban arra felé fogok haladni, tehát én a továbbiabban szépen haladok majd arra felé, de még mielőtt elkezdenénk arra én tovább haladni, mindenképp meg akarom nektek mutatni, hogy bizony-bizony én itt vagyok a kék kereszt túraútvonalon, íme, hát lányok és fiúk, itt a teljesen egyértelmű jele annak, hogy bizony-bizony én még mindig a kék kereszt túraútvonalon vagyok, és a továbbiabban is ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fogok bóklászni. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon rögzítek néktek. És akkor szépen haladok is tovább én ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, méghozzá arra felé folytatom a sétámat, és akkor nem is húzom tovább az időt, hanem szépen elindulok arra felé. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb sétálós, ebben az újabb spontán amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És akkor nem is húzom az időt, ahogy mondottam, hanem szépen elindultam, és folytatom tulajdonképpen azt a sétámat, amit én ugye az ezt megelőző videómban elkezdtem, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, hiszen már az ezt megelőző videómban is tulajdonképpen ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon bókláztam. Hát lányok és fiúk, ez ebben a videóban is így lesz, hogy ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fogok bóklászni. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon rögzítek néktek. És akkor szépen haladok is tovább, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon itt az erdőben, és ezek a túrautak már csak ilyenek, hogy az erdőbe haladnak, mint ahogy láthatjátok, ez a túraútvonal is konkrétan egy erdőben halad, hisz rengeteg ilyen videó van már a csatornámon, amikor ilyen erdőben bóklászok, hát ez most sincsen másképp, amint láthatjátok ezen a felvételen, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, most is éppen egy erdőben bóklászok, csak most éppen ugye a kék kereszt túraútvonalon bóklászok, és akkor szépen haladunk is tovább.
ezen a bizonyos kék kereszt útvonalon. Azért arra kíváncsi vagyok, hogy ez a kék kereszt útvonal vajon, hogy hova vezet, mert konkrétan fogalmam sincsen, mert életemben most járok itt először, mert tényleg most járok itt életemben először, én ezelőtt még itt nem jártam, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, tehát ez az első alkalom, hogy én itt bóklászok ezen a bizonyos kék keresztúra útvonalon, lányok és fiúk, tényleg ez az első alkalom, még ideig nem jártam itten, egyszer sem. Hát lányok és ők, akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos kék keresztúra útvonalon, aminek a teljesen egyértelmű jelzése, mindjárt meg is tudom nektek mutatni, mert itt van erre a fenyőfára fölpingálva, ennek a fenyőfának a törzsére, íme lányok és fiúk. Amint láthatjátok ezen a felvételen, én még mindig itt vagyok a kék keresztúra útvonalon, és ez a továbbiabban is így lesz, hogy ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fog bóklászni. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon rögzítek néktek, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható, és akkor szépen haladunk is tovább ebből a sétával, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, méghozzá abba az irányba folytatom a sétámat, és akkor szépen haladok is tovább, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Na, és akkor haladjunk is tovább, ahogy mondottam, itt az erdőben tulajdonképpen. Hát, lányok és fiúk, nagyon szép idő van, tehát ezt már elmondtam az ezt megelőző videómban is. Szeretem az ilyen napsütéses időt, főleg így februárban, hiszen amikor ez a videó készült, konkrétan február 9-e volt vasárnap, amikor ez a videó készült, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, tehát február 9-én készítettem ezt a videót vasárnap konkrétan. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a kék kereszt túraútvonalon, itt az erdőben tulajdonképpen. És akkor haladjunk is előre felé, lányok és fiúk. Hú, rengeteg ilyen videó van amúgy a csatornámon egyébként, amikor ilyen túraútvonalakon bóklászok. Tehát rengeteg ilyen videó van a csatornámon. Tehát akik követik régebb óta az én kis YouTube csatornámat, azok nagyon jól tudják, hogy eléggé sok ilyen jellegű videó van az én csatornámon, amikor ilyen túraútvonalakon bóklászok, tehát elég sok ilyen van konkrétan. Hát már elég sok túraútvonalat bejártam itt a környéken, tehát tényleg nagyon sok túraútvonalat már bejártam az elmúlt időszakokban, tehát az elmúlt idestovak két évben lassan, hisz ez a YouTube csatornám már két éves lesz majd májusban. Azért a két év alatt rengeteg videót készítettem, tehát nagyon sok videót készítettem az elmúlt időszakokban, és ugye az utóbbi időkben rengeteg ilyen túraútvonalas videó készült, mint például ez is, mert most is éppen egy túraútvonalon bóklászok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, hisz ilyen jellegű videók nem nagyon vannak a YouTube-on, amikor ilyen túraútvonalakon bóklásznak az emberek. Nyilván vannak olyanok, akik még foglalkoznak ilyen jellegű videókkal, akik azt videózzák, hogy tulajdonképpen milyen túraútvonalakon bóklásznak, mint például én is. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk! Hát köszönöm szépen, akit esetleg érdekel ez a videó, ez a fajta videózásom. Tehát köszönöm szépen azoknak az embereknek, akik nézik a videóimat, és főleg azoknak nagyon szépen köszönöm, akik föl vannak rám iratkozva, mert ugye nem tudom, hogy már hanyan vagytok rám föliratkozva, tehát nem is tartom már számon, mert fölösleges számon tartanom, hogy hanyan vagytok rám iratkozom, mert ez állandóan változik. Tehát valamikor feliratkoztok rám, aztán leiratkoztok rólam, majd megint feliratkoztok rám, majd megint leiratkoztok rólam. Hát lányok és fiúk, így hát már nem is nagyon mondogatom már azt az utóbbi videókban, hogy konkrétan hanyan vagytok rám feliratkozva. Mert tényleg nem mondom már ezt az utóbbi videóimban egyáltalán. Pedig valamikor régebben, ugye nem is olyan nagyon régen, ugye a legtöbb videómban megköszöntem azt, éppen, hogy mennyien vagytok rám feliratkozva. Hát valójában rájöttem, hogy
túl nagy értelme annak nincsen, hiszen ez állandóan változik, tehát állandóan változnak a feliratkozások, hol feliratkoznak rám, hol leiratkoznak rólam, tehát ez teljesen változó, és ezért nem is tartom már tulajdonképpen számon. Az tény és való, hogy 1000 feliratkozó még nincs a csatornámon, mert nincsen, mert szerintem nem is lesz ebben az életben. 1000 feliratkozó az én csatornámon, ám bár az jó volna, hogyha legalább az 1000-et elérném, de hát tehát ez a fajta videózás, amit én csinálok, ez ugye a legtöbb embernek dögunalmas, meg tökre unják konkrétan, és ugye legtöbb embert ez valójában nem is érdekelheti, ez a fajta videózás, amit én csinálok. Persze tisztelet a kivételnek, tehát a kivételek azok mindig tisztelet a kivételnek, ezt hozzáteszem. Hát lányok és fiúk, egy a biztos, hogy fogok még ilyen videókkal jelentkezni a jövőben, amikor ilyen túraútvonalakon fogok bóklászni, tehát fogok még ilyen videókkal jelentkezni, az idei évben még biztos, így 2020-ban, hisz még rengeteg olyan túraútvonal van itt a környéken, ahol én még úgy igazándiból nem is nagyon jártam, vagy csak részben jártam benn, és teljes egészében még nem. Hát most ez a kék kereszt túraútvonal, se tudom, hogy konkrétan milyen hosszú, mert tényleg nem tudom, ez a kék kereszt túraútvonal milyen hosszú is valójából. Ám bár térképen egyik alkalommal megnéztem ezt a kék kereszt túraútvonalat, de a nagyon hosszúnak nem tűnt új a térképről lenézve. Hát most már majd kiderül, hogy valójában mennyire is hosszú ez a kék kereszt túraútvonal. Az biztos, hogy nem olyan hosszú, mint a Balaton felvidéki kék túraút, vagy a Balaton felvidéki kék túraút azért az egy brutál hosszú túraút, mert az brutál hosszú, hisz benne van a nevében, hogy Balaton felvidéki kék túra, de hát az nem ez a, az nem az. Ez a túraútvonal nem az a túraútvonal, mivel ez a túraútvonal konkrétan a kék kereszt túraútvonal, ahol éppen én most bóklászok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, amely nem sokára meg is fogom tudni nektek mutatni a jelzését, hogy még mindig a kék kereszt túraútvonalon vagyok, mert ha jól látom, itt nem sokára fel lesz festve egy fának a törzsére ismét, a túraútvonalnak a jelzése, mármint a kék kereszt konkrétan. Mindjárt meg is tudom nektek majd mutatni, ha minden igaz, ha minden igaz. Amíg lehet, hogy be kell menjek a dzsindzsába, ahogy elnézem, mert eléggé bent van a dzsindzsába az a fa, amire ez fő van pingálva, hogy ez még a kék kereszt túraútvonal. Közben itt van egy erdei útelágazás. Tehát itt közben van itt egy erdei útelágazás, amit láthatjátok. Tehát amit látjátok, itt van egy erdei útelágazás konkrétan. Tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Tehát itt van egy konkrétan egy erdei útelágazás tulajdonképpen. És akkor szépen meg is mutatom nektek, hogy még mindig a kék kereszt túraútvonalon vagyok, mert itt van szembe egyébként főfestve ennek a fának a törzsére. Csak be kell jöjjek ide a bozótosba egy kicsit. Íme. Hát lányok és fiúk, itt van a teljesen egyértelmű jele annak, hogy bizony-bizony én még mindig a kék kereszt túraútvonalon vagyok, és a továbbiabban is ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fogok bóklászni. Ha gondoljátok, tartsatok velem fricivel ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon rögzítek néktek, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható ezen a felvételen, és a továbbiabban is ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fogok haladni, méghozzá arra felé folytatom a sétámat, tehát haladunk arra tovább, csak kijövök innen a bozótosból konkrétan, és akkor szépen haladunk is tovább, lányok és fiúk, ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon. Hát egy kicsit saras az út, tehát van némi sár is, ugye kezd kiengedni a talaj, vagy ahogy mondottam már valamelyik ezt megelőző videómba, éjszaka azért volt egy kis fagy itt a környéken, és ugye most ugye kezd kiengedni konkrétan a fagyott föld, és ugye, hogyha kienged a fagyott föld, akkor ugye általában a sárral jár, és most is egy kicsit azért már van egy kis sár réteg a cipőmön, ha jól megnézem, hát nem baj, majd lekopik róla, amikor majd valamikor, amikor majd műútra ki fogok érni valamikor,
amiről aztán fogalmam sincs, hogy mikor lesz konkrétan. Hát lányok és fiúk, szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, amit úgy igazándiból még életemben most vagyok itt először, de ténylegesen is. Úgy gyerekek, egyre nagyobb a sár. Brutál nagy sár kezd lenni. Hát lányok és fiúk, tisztelt hölgyeim és uraim, ezek a túraútvonalak már csak ilyenek, ilyen sarasak tulajdonképpen. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És ahogy mondottam, ugye ennek a videónak az elején ezt a videót ugye egy Nokia 3310-es telefonnal rögzítem. A minőségi elnézést és bocsánatot kérek mindenkitől. De úgy látom, hogy a kijelzőn keresztül ez nem olyan rossz, ahogy így kinéz a kijelzőn keresztül. Nem olyan rosszul néz ki ez a felvétel. De ez majd igazándiból akkor fog majd kiderülni, debütálni, amikor már majd fönt lesz a YouTube-on ez a videó, és valamikor majd ott nézem vissza a YouTube-ról, akkor fog majd igazándiból kiderülni, hogy valójában milyen minőségű videót is rögzít ez a Nokia 3310-es mobiltelefon. És akkor szépen haladunk tovább, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon. Hát lányok és fiúk, azért van itt némi sár, azért azt el kell mondjam. Meg azt is el kell mondjam, hogy ez valójában már egy kocsiút, ahol én most éppen bóklászok, amit láthatjátok ezen a felvételen. Tehát ez konkrétan egy kocsiút tulajdonképpen, ami itt látható. És akkor szépen haladok is ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Tehát haladjunk is tovább. Nem is húzom az időt, amint látjátok, hanem szépen lassan, de biztosan haladok előre felé. Hát kicsit saras az út, de hát ez van. Itt ugye kín a határban ugye nincsen beton, meg nincsen aszfalt itt az erdőben. Ugye itt földutak vannak az ilyen az erdős részeken, mint ez is itten. De hát ez így szép, ahogy van tulajdonképpen. Hát egy kicsit saras az út, az tény és való, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És akkor szépen bóklászunk tovább ezen a bizonyos kék keresztúraútvonalon. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. Akkor szépen haladunk is tovább, itt az erdőben tulajdonképpen, ezen a bizonyos kék keresztúraútvonalon. Amint láthatjátok, ez teljesen egyértelműen egy erdőben vagyok, tehát ez ennél egyértelműbb nem is lehetne, mint látjátok ezen a felvételem. Úgy gyerekek, már megyek egy kis ideje ezen a kék keresztúraútvonalon, és egyelőre még úgy látom, hogy nincs vége, tehát még haladunk tovább rajta. Konkrétan ezen a bizonyos kék keresztúraútvonalon, aminek a jelzését nem sokára meg is fogom tudni nektek ismét mutatni, mert föl lesz pingálva egy fenyőfának a törzsére, amihez mindjárt odaérek, hogy bizony-bizony még mindig a kék keresztúraútvonalon vagyok. És én már korábbi abban megígértem nektek, hogy be fogom járni részben ezt a kék keresztúraútvonalat. Tehát valamelyik korábbi videómban én ezt már megígértem. Azt hiszem akkor, amikor a zöld kereszt úraútvonalon bókláztam, de hát arról már van külön videó a csatornámon. Na de most térjünk vissza ide a kék keresztre, aminek egyébként a teljesen egyértelmű jelzése itt látható. Hát lányok és fiúk, tisztelt hölgyeim és uraim, íme. Amint láthatjátok ezen a felvételen, én még mindig a kék kereszt túraútvonalon vagyok, és a továbbiabban is ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon fogok haladni. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon rögzítek néktek. És akkor szépen folytatom is tovább a sétámat, a túrámat ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható.
És akkor szépen haladok is tovább arra felé, konkrétan arra előre felé, lányok és fiúk, tisztelt hölgyeim és uraim. Hát közben azért hátra nézek, de én rajtam kívül itt nem nagyon van senki. Mert tényleg én rajtam kívül nem nagyon járkál itt senki sem az erdőben. Pedig hát szép kiránduló idő van, gyerekek, konkrétan amikor ez a videó készült. De szerintem ez látszik is ezen a felvételen tökéletesen, hogy ragyogó kiránduló idő van, amikor konkrétan ezt a videót készítettem. Hát ezt a videót konkrétan február 9-én készítettem vasárnap 2020-ban. Tehát a mai napon 2020 február 9-e van, és vasárnap, amikor készült ez a újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen, gagyi videó. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos kék keresztő túraútvonalon, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, és ott, ahogy ez a videó már megy 22 perce, hát lányok és fiúk, akkor szépen haladjunk is előre felé, ebből a sétával, tehát szépen lassan, de biztosan azért haladjunk is. Előre, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát gyerekek, ugye azt már elmondtam a korábbi videóimban, hogy ezt az egész videós dolgot, amit ti láttok, ezt én ugye a munkám mellett csinálom, tehát természetesen nekem is van munkahelyem, ahol dolgozok, konkrétan, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. És ezt az egész videós dolgot, amit ti itt láttok, amit én itt produkálok a YouTube-on, ezt konkrétan a munkám mellett csinálom. Tehát azért van az, hogy csak baromi ritkán tudok új videókkal előrukkolni, hiszen én minden nap nem tudok videózni, mert ugye én a hétköznapokon, meg úgy általában ámblokként dolgozni szoktam, sőt, még hétvégén is szoktam dolgozni, mint például a tegnapi napon is dolgoztam, ugye, amikor is tudnélik szombat volt. Ha jól hallom, mögöttem jönnek motorosok, vagy quadosok, úgyhogy egy kicsit félre fogok húzódni. Ja, quadosok jönnek, úgyhogy egy kicsit félre húzódom. Mert mögöttem jönnek a quadosok, ha jól hallom. Ezt nézzétek, majd mindjárt elhúznak mellettem a quadosok. Na, a quadosok elhúztak. Szépen haladok tovább. Ha jön még egy, jön egy harmadik kvados is, úgyhogy egy kicsit félrehúzódom. Itt jön mögöttem egyébként, már hallom. Hát azért járnak erre felé rajtam kívül, tehát előbb úgy látszik, hogy nagyon is elszóltam magamat, hogy csak én vagyok itt egyedül az erdőben, hát nem, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, amit láthattátok az iméntiekben, három quados is elhúzott itt mellettem, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, tehát konkrétan nem egyedül vagyok az erdőben, mégsem, ahogy én ezt az előzőekben elmondtam néktek, amit láthattátok, itt jöttek a quadosok szépen mögöttem, még hozzá hárman is, konkrétan. Na, jányok és fiúk, és akkor haladunk tovább ezen a bizonyos kék kereszt túraútvonalon, aminek most úgy látom, hogy vége van. Hát, gyerekek, vége van a kék kereszt túraútvonalnak. Hát konkrétan itt van vége a kék kereszt túraútvonalnak, gyerekek. Nagyon úgy néz ki, hogy itt ér véget a kék kereszt túraútvonal. Mert innentől kezdve már zöld kereszt van, meg zöld háromszög túraútvonal. Hát lányok és fiúk, itt ér véget a kék kereszt túraútvonal tulajdonképpen. Hát lányok és fiúk, akkor itt ért véget a kék kereszt túraútvonal konkrétan.
tehát itt az erdőben. Ma arra felé már tovább a Zöldkeresztúra útvonal van, ha itt jobbra fordulok, abba az irányba pedig a Zöldháromszög túra útvonal van, konkrétan, tehát abba az irányba a Zöldháromszög túra útvonal van, abba az irányba pedig a Zöldkeresztúra útvonal van, és akkor a Kékkeresztúra útvonal az valószínű, hogy hát igen, tehát ő igen, tehát itt ért véget a Kékkeresztúra útvonal. Lányok és hű, de ezt mindjárt meg is tudom nektek mutatni. Konkrétan, íme. Íme lányok és hű. Hát amit látjátok, itt ért véget a Kékkeresztúra útvonal, mert ez a pötty, ez konkrétan azt jelzi, itt a jobb alsó sarokban, hogy itt kezdődik a Kékkeresztúra útvonal. Tehát itt ér véget konkrétan a Kékkeresztúra útvonal, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk. Hát akkor ezek szerint ez a videó ez ennyi lett volna konkrétan, amit ezen a bizonyos Kékkeresztúra útvonalon rögzítettem, mert konkrétan akkor ennyi lett volna ez a videó, hisz itt van vége a Kékkeresztúra útvonalnak. Ez a pötty teljesen egyértelműen azt jelzi, hogy itt kezdődik, illetve itt végződik a Kékkereszt túraútvonal, attól függ, hogy honnan nézzünk, mert ha ahonnan én jövök, ugye, a Jókai kilátótól, ott kezdődött el ez az egész Kékkereszt túraútvonal, és amit látjátok, itt ér véget ezen a helyszínen. Hát lányok és fiúk, akkor itt véget ért a Kékkereszt túraútvonal tulajdonképpen, tehát itt van vége, tehát itt van egy erdei útelágazás tulajdonképpen, és itt ért véget a Kékkereszt túraútvonal konkrétan, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, és akkor részemről itt ért véget a Kékkereszt túraútvonalnak a bejárása is tulajdonképpen, mert ugye itt van vége a Kékkereszt túraútvonalnak, ahogy mutattam az előzőekben. Mert ha ide egy kicsit kijövök ide az útelágazásba, itt már konkrétan azt látom, hogy arrafelé a Zöldkereszt túraútvonal folytatódik, tehát arrafelé van ugye a Zöldkereszt túraútvonal abba az irányba, és ha meg erre fordulok, tehát abba az irányba pedig a Zöldháromszög túraútvonal van, hogyha arra fordulok, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, hát akkor a Kékkereszt túraútvonaltól itt elbúcsúzunk, konkrétan, lányok és fiúk, amúgy abból az irányból jöttem, arrafelé van Balatonfüred, tehát Balatonfüred az konkrétan arrafelé van, és ahogy mondottam, ugye itt ért véget a Kékkereszt túraútvonal, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, így hát ennyi lett volna a Kékkereszt túraútvonalnak a bejárása konkrétan részemről, hisz végéhez értem a Kékkereszt túraútvonalnak tulajdonképpen, tehát ezen a helyszínen végződött a Kékkereszt túraútvonal. Hát lányok és fiúk, akkor ennyi lett volna a Kékkereszt túraútvonalnak a bejárása, mert arrafelé tovább már a Zöldkereszt túraútvonal van, amiről majd valamikor a későbbi ebben fogok külön videót készíteni, de szerintem nem ezen a mai napon. Szerintem az majd egy külön videónak a témája lesz, amikor én majd ezt a Zöldkereszt túraútvonalat arrafelé meg fogom nézni, hogy hova is vezet tulajdonképpen. Mert ugye ott arrafelé már a Zöldkereszt túraútvonal folytatódik, még itt tőlem jobbra, hogyha amarra nézek, tehát ha amarra nézek abba az irányba, ott pedig a Zöldháromszög túraútvonalnak a kezdete van. Hát lányok és fiúk, akkor tisztelt hölgyeim és uraim, tulajdonképpen akkor ennyi lett volna ez a videó konkrétan, így hát meg is köszönném akkor a figyelmeteket, hogy velem voltatok ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétáló, sértelmetlen gagyi videóban, hisz a Kékkereszt túraútvonal itt ezen a helyszínen konkrétan véget ért, tehát itt ért véget a Kékkereszt túraútvonal, beletorkolódott a Zöldkereszt túraútvonalba, illetve innen indul a Zöldháromszög túraútvonal. Hát lányok és fiúk, akkor ennyi lett volna ez a videó, konkrétan, mármint az a szakasz, ami a Kékkeresztről szólt, így hát jöjjön hát az elköszönés.
Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videó volt tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióba. Köszönöm szépen. Ennyi lett volna ez a videó, tisztelt hölgyeim és uraim. Ezennel zárom a Kékkereszt túraútvonalnak a bejárását, hisz a Kékkereszt túraútvonal ezen a helyszínen konkrétan véget ért. Tehát tény és való, hogy ezen a helyszínen ért véget a Kékkereszt túraútvonal. A továbbiabban nem a Kékkereszt túraútvonalon fogok már haladni. Egyelőre ennyi lett volna a Kékkereszt túraútvonalnak a bejárása konkrétan részemről, hisz teljes egészében tulajdonképpen bejártam ezt a bizonyos Kékkereszt túraútvonalat. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióba. Köszönöm szépen! Ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen a figyelmet, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra. Sziasztok! Üdvözlettel, Frici! A semmi kellős közepéből, és ne felejtjétek, hamarosan jelentkezek újabb videókkal, addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra, a viszontlátásra, a viszonthallásra, Kékkereszt túraútvonal lezárva, ennyi, kaputó, viszlát!